Kolibri színház vár. Minden nap mesélünk nektek a YouTube csatornán. Kolibri színház vár, Kolibri színház vár, Kolibri színház vár. Sziasztok! Idén még nem volt hó, úgyhogy hóemberesen nagyon találkozhatunk, ezért azt gondoltam, hogy hozok nektek egy hóemberes mesét. Andersen, a hóember. Hely, de pompás hideg van. Csak hogy csikorog, minden tagom kiáltott fel elégedetten. A hóember. Új életet lehel belém ez a jeges szél. De mit bámul rajtam az az izzó képű odafönt? A napot gondolta, amely éppen akkor hajlott nyugovóra. Felőlem bámulhat. Ugyan nem hunyorgok, szemem serebben. Csak ugyan megserebbent a szeme. A két háromszögletű széndarab. De annál jobban villogtatta a fogait. Tehette, mert egy gerebje feje volt a szája. Gyereksereg újjongó kiáltásai közepette született, szánkó csilingelés, ostorpattogtatás köszöntötte. Lenyugodott a nap, átadta helyét a teli holdnak. Most annak fényes kerek arca ragyogott az égen. No, most meg a másik oldalról bámészkodik. Bosszankodott a hóember, mert azt hitte, megint a nap jelent meg az égen. Úgy látszik, sikerült leszoktatnom róla, hogy olyan utálatos meleget árasszon rám. Most már nincs ártásomra, inkább világít nekem, hogy láthassam magamat. Csak azt tudnám, mit kell csinálni, hogy az ember elmozdulhasson a helyéről. De szeretnék lábra kelni. Akkor lemehetnék a jégre, korcsolyázhatnék, ahogy a fiúktól láttam. De hiába, moccani se tudok. Tudsz! Tudsz! Ugatta a házőrző. Kicsit rekett volt, amióta a meleg kályha mellől kiküldték házat őrizni. Tudsz majd futni? Ne félj! Megtanít rá a nap! Láttam tavaly, hogy elbánt az elődöddel. Ti mind futni szeretnétek, s a végén másképp kell futnotok, mint ahogy elképzeltétek. Majd a nap megtanít rá! Mit mondasz, pajtás? Fülelt fel a hóember. Azt tanítana meg rá az a fényes képű odafent? Hiszen az fél tőlem. Az előbb keményen ránézte, és mindjárt elbújt előlem. Most meg aztán a másik oldalról próbál megközelíteni. Nem tudsz te semmit, csaholta fölényesen a kutya. Nem is csoda, hiszen most pacsmagoltak össze. Ez, amit most látsz, a hold. Ami meg elbújt a föld alá, a nap volt. Holnap majd előbújik megint, és úgy megfuttad, hogy az árokpartig szaladsz, meglásd. Hamarosan időváltozás lesz, jelzi már a hátsó lábam, úgy szaggat, hogy az csak az idő fordulását jelentheti. Nem igen értem, mit beszél, tűnődött magában a hóember, de valami rosszat sejtek a szavai mögött. Aki az előbb úgy rám sütött és megbámult, akit a kutya napnak nevezett, az rossz akarom, úgy sejtem. Húgy, húgy, ugatott a kutya, aztán hármat fordult a maga tengelye körül, és behúzódott a házába. Igazat jósolt a kutya hátsó lába. Reggelre csak ugyan megváltozott az idő. Nedves sűrű ködülte meg a tájat. Napkelt előtt szél kerekedett, kemény téli szél, csontjáig hatolt az embernek. Aztán előbukkant a nap, és tündérkerté varázsolta a vidék. A fákon, bokrokon zúzva a fehér lett, mintha illatos virágzóatag lette volna el az ágakat. A megszámlálhatatlan ágak, gajjak, finom rajzú erezete, amit a nyári lom elrejtett a szem elől, most tisztán látszott. Fehérre sugázott külön-külön minden apró ágacska. A szomorú fűz olyan elevenen hajladozott a szélben, mint nyáron. Csodálatos tündöklés volt a táj. Hát még, amikor magasabbra hágott a nap, úgy villogott, szikrázott a hólepte vidék, mintha gyémánt porszitált volna az égből, s a hótakarón fehér fényű, nagy gyémánt darabok sziporkázának, de azt is hihette volna, aki látta, hogy ezer meg ezer kicsi gyertya hófehér lángja libeg a földön. Ó, de gyönyörű! Kiáltott fel egy fiatal lány, aki egy ifjúval lépett ki a kertbe. Éppen a hóember előtt álltak meg, s elgyönyörködtek a tündöklő fákban. Nyáron se látni szebbet, mondta,
s felragyolt a szeme. Ilyen legése látni nyáron, mint ez, mutatott az ifjú a hóemberre. Daliás legény! A lány fölnevetett, intett a hóembernek, aztán játékosan elszaladt a havon, amely úgy ropogott a lába alatt, mint a keményített gyolcs. Hát ezek kicsodák? Kérdezte a hóember a házőrző kutyától. Te régóta itt szolgálsz, nem ismered őket? Dehogy nem, felelte a kutya. A lány néha megsimogatta, az ifjú meg csottot ad. Őket nem harapom meg. De mifélék? Faggatózott a hóember. Jegyesek, morogta a kutya. Majd beköltöznek egy ilyen házikóba, mint az enyém is, együtt rágják a csontot. Van olyan tekintélyük, mint nekem, vagy neked? Kíváncsiskodott tovább a hóember. Ó, hogy ne volna, hiszen az uraságokhoz tartozna. Mondhatom, édeskeveset tud, akit csak tegnap gyúrtak. Vezzeg, én eleget éltem, sok mindent megtapasztaltam, ismerem az udvar, meg a ház népé. Volt olyan idő is, amikor még nem tartottak lánccal, úgy. De jól esik ez a hideg, mondta kis idő múlva a hóember. No hát, mesélj tovább, csak a láncodat ne csörgess, mert attól fejfájást kapok. Úgy bizony, úgy, folytatta a kutya. Én is voltam valamikor kicsi kutya, kicsi és kedves, ahogy mondták rólam. Máson széken heverészem oda benne az uraságék házában. A legfőbb uraság ölében feküdtem. Simogattak, becézgettek, hímzett kendőcskével törölgették tisztára a lábaimat. Gyönyörűségem, aranyos kutyácskám, más se hallottam egész nap. Egy nap aztán azt mondták, hogy már igen nagy vagyok, és a szakácsnénak ajándékoztak. Lekerültem át a pince lakásba. Te éppen beláthatsz oda, meglátod oda a kamrát, ahol olyan nagy úr voltam, mert az voltam a szakácsné kamrájában is. Ez már nem volt olyan fényes hely, de sokkal kényelmesebb. Nem cibáltak, ráncigáltak a gyerekek, mint odafönt. Enni még többet kaptam, mint az előtt. Külön vánkosom volt. Azon aludtam, és még kája is volt a szobában. Ilyenkor télidőben az a legnagyobb kincs a világon. Úgy megbújtam alatta, hogy még a farkam csücske se látszott ki alóla. Ó, még ma is arról a meleg kályháról álmodom. Úgy! Hát olyan szép az a kályha? Kérdezte a hóember. Hasonlít hozzám? Mindenben az ellentéted, felelte a kutya, és elábrándozott. Fekete, mint a szén, hosszú karcsú nyaka van, és résztrombitája. Hasábfát eszik, s ha evet, láng csap ki a szájából. Ó, ilyen gyönyörűség a közelében lenni, hozzásimulni, alája bújni. Onnan, ahol állsz, éppen leláthatsz a szakácsné kamrájában. A hóember odanézett, és meg is látta azt a fekete, fényesre dörzsölt résztrombitás jószágot, amelyből pirosan világított a tűz. Különös érzés szállta meg a hóembert. Maga sem tudott rajta eligazodni, hogy mit érez. Aki nem hóembere született, talán úgy nevezné szerelem. És miért hagytad el ő nagyságát? Kérdezte a hóember. Úgy érezte, a kályha csak női lény lehet. Mert kényszerítettek rá, mondta a kutya. Kitessékeltek a kamrából, és láncra kötöttek. Megharagudtak rám, mert a legkisebb úrfinak beleharaptam a lábába. Pedig igaza volt, de miért rúgta félre a csontot, amit rágtam? De ők nem adtak igazat nekem, s azóta a láncot hordok meg. Szép érces hangom is oda lett. Hallod, milyen reket vagyok? Úgy, ez lett a nóta vége. De a hóembernek már máshol járt az esze. A pincelakás ablakát bámulta, nézte a kályhát, amely négy vaslábon állt, és éppen olyan derék termetű volt, mint ő maga. Olyan furcsán ropog bennem valami, mondta aztán a kutyának. Bejuthatok-e valaha abba a szobába? Igazán szerény kívánság, az ilyenek teljesülni szoktak. Legforró vágyam ez, egyetlen vágyam, nincs igazság a földön, ha ez nem teljesül. Lemegyek abba a szobába, meg kell ölelnem azt a teremtést. Ha másképp nem juthatok hozzá, hát az ablakot nyomom be.
meddig oda nem juthatsz be, mondta a kutya. Ha meg valamilyen módon mégis hozzá tudsz érni a kályához, nyomban véget. Úgy, úgy! A hóember egész állónak sóvárogva bámult be az ablakon. Alkony tájban még meghittebb, hívogatóbb volt a szoba. A kályha szelíd piros fényt árasztott, szebbet, mint a nap, szebbet, mint a hold. Olyat, mint a kályha, amikor jól megrakják. Néha kinyitották az ajtaját, s ilyenkor vörös lángnyelvek csaptak ki rajta, rózsaszínűre festették a hóember vágyakozó arcát. Ó, nem bírom tovább, nem élhetek nélküle, sóvárgott a hóember. Milyen kedves és milyen jól illik neki, ha kiölti a nyelvét. Hosszú volt az éjszaka, de a hóembert elszórakoztatták ábrándos gondolatai, amelyektől csak úgy csikorgott a feje. Reggelre jégvirágok nyíltak a pincelakás ablakain, szépek voltak. Szebbeket még a hóember se látott, de hiába voltak szépek, ha eltakarták előre a kályhát. A jégvirágok egyre dúsabban nyíltak. Nem akartak elolvadni. Csikorgó, csontfagyasztó hideg volt, olyan hóembernek való idő. De a mi hóemberünket ez sem vigasztalta boldogtalanságában. Rabul ejtette szívét a fekete derekú kája. Komisz betegség ez, hát mi egy hóembernek, mondta részvédtel a kutya. Engem is elővett, de szerencsésen túlestem rajta. Úgy, úgy, időfordulás lesz, meglátod. Úgy is lett. A hideg megenyhült, olvadni kezdett. Ahogy langyosodott az idő, úgy rokkant, úgy soványodott a szegény hóember, nem szólt, nem panaszkodott, és ez már igazán rosszat jelentett. Egy reggel aztán összeroskodt. Csak szürkés hókupasz maradt a helyén, meg egy seprűnyél, amely a gerince volt. Ó, most már értem, miért volt olyan nyugtalan, bólogatott a kutya, amikor meglátta. Söprő nyél volt a testével, hát az izget mozgott benne, nem csoda, hogy mindig mehetnéke volt, úgy, úgy. Aztán elvonult a tél is. Fuss, fuss, kiáltotta utána a kutya. A kislányok meg ezzöngicsélték az udvaron. Levélke, bújj ki az ághegyen, füves réd, zöld takaród legyen, kakuk, fűrj, pacsirta, szólj vígan, virágnyit, tavasz jön, itt suhan, énekeld velem, te kismadár, nem jön a hideg tél vissza már. És a hóemberre nem gondolt már senki.